Minek utána a múltkori készülék mérhetetlen egyszerűsége is meghaladta stábunk tudását, ezért most kaptunk egy még egyszerűbb GPS-t. E kis készülék méreténél már csak a kezelhetősége egyszerűbb, egyébként annyira pici, hogy a zsebben is elfér, na de hát akkor ugye nem látnánk belőle azt, hogy teljesen sík a kijelző felülete, és most a hölgyekhez szólnék, a külső borítás gyöngyház színű. És egyébként van benne még egy 100 oldalas licenc szerződés, amit körülbelül 10 perce próbálunk eltüntetni, de hát Istenem új, és mindig nem értünk hozzá. Elfogadom, persze, hogy elfogadom 10 perc után kanyargom. Normál volt, profi. Most melyik legyen, Robi? Normál. Miért profik vagyunk, ne viccelj. Mehessünk túlzásba. Hála az égnek nagyon-nagyon gyorsan dolgozik, és ami a legjobb az egészben az az, hogy nem kellett nagyon esetükben nyúlni válság idején, ugye? Elég olcsó készülékről van szó. Nekem a menüben azt tetszik a legjobban, pittyeget egyet-kettőt, hogy van benne egy digitális idegenvezető program. Ez annyit tesz, hogy elkalauzol bennünket a látványosságokhoz a nagyvárosba, és ott még beszél is arról, hogy mit tartalmaz az a látványosság. Már csak azt kéne, hogy vigyen el bennünket ugye A-ból B-be. Apuka újságot olvas, és a kisfia berohan hozzá. Apu, apu! Kisfia, mondtam, hogy ne zavarj akkor, amikor újságot olvasok, és akkor szólj különben is, hogyha kérdezlek. Jó van, akkor kérdezd meg, hogy a kis húgom kiesett az ablakon.